Ő Farkas Péter, szekszárdi gépészmérnök. Tudatosan, szakszerűen választ könyveket. A helyi könyvtár teljes állományát átvizsgálja, akár hetente többször is. Ez a Mattioni Eszter ház, a könyvtárhoz tartozó külső épület. Itt szoktam keresgélni könyveket, remélem most is találok valami érdekeset. Néhány száz forintért lehet nagyon jó állapotban lévő könyveket elvinni. Ami nagyon fontos, hogy ne legyen benne sem ábra, sem kép. Számomra ez fontos, csak a betűk. Szerintem ez egy nagyon jó választás lesz. Péter a mérnöki szakmát cserélte fel 4 éve, hogy a hobbiának éljen. Könyvszobrokat hajtogat, ezzel különleges ajándékokat készít. Születésnap, esküvő, szerelmi meglepetés, az alkalom szabja meg, milyen könyv készül el. Egyetlen betű kialakításához akár 130 oldalra is szüksége lehet. Most például pont egy esküvői ajándék fog készülni, a párnak a monogramja lesz meghajtogatva, közötte egy szív szimbólummal. Ez körülbelül egy olyan 400 oldalas könyvre van szükség. Egy grafikai programmal megrajzolom magát a motívumot, és utána a könyv paraméterei, magassága, oldalszáma alapján egy program segítségével egy hajtogatási segédletet kapok, és az alapján oldalról oldalra lehet végighaladni. Minden oldalon egy milliméter papír mellett végzem el a behajtásokat, milliméter pontossággal, így fog a végén kirajzolódni a végső minta. Az oldalanként alul és felül egy szamárfület jelent. Ezt egy antikvárium tulajdonos fogja megkapni az unokaöccsétől a 60. születésnapjára, és direkt az volt a kérés jelen esetben, hogy a 60-as szám az valahogy a mintában is jelenjen meg, így sikerült végül összehozni, hogy a bagolynak a szeménél ez kirajzolódik. Amiatt volt ez egy eléggé összetett és bonyolult hajtás. Vannak olyan részek, amikor nem csak hajtok, hanem vágok is. Itt az összes belső vonal az egy bevágásnak és behajtásnak az eredménye. Páromnak nemrég volt a születésnapja, több mindent kapott az 50-re, de szerintem ez a fő helyen van. Nagyon-nagyon szép és egy örök emlék. Van olyan, amikor a történetét is megtudod annak, hogy miért épp olyat kérnek a megrendelők? Egy ehhez nagyon hasonló mintát például egy nagymama kapott, és pont amiatt, hogy a 3 réteg, a 3 generációt szimbolizálja, és hát óriási volt az öröme, mikor kézbe fogta, és utána fölkerült a polcára. Ma Magyarországon csupán páran foglalkoznak az origamihoz nagyon hasonlító papírművészeti eljárással, de a világon sem elterjedt még a könyvszobrok készítése.